Akkor nézzük most a hangszerek csoportosítását. Vannak a temperált hangszerek, mint például a hátam mögött látható mini zongora egy temperált hangszer. Gyárilag beállított a hangzása. Ennek kezdetleges előnyei a billentyűs hangszerek, melyek temperáltak. Ez annyit jelent, hogy egy adott billentyűhöz egy adott hang tartozik általában. A történelem során kialakult a klaviatúra, mely oktávonként 12 hangot enged meg. Ez matematikai alapokon nyugszik. Az oktávok rezgésszáma mindig duplázódik fölfele, vagy feleződik lefele. És a köztük levő rész egy oktávon belül 12 egyenlő részre osztható. Ez a bécsi temperálás. Ugyanúgy temperálni kell minden olyan hangszert, mely külön hangforrása van. A vonós hangszerek esetében erre nincsen szükség, a húrokat, a hang intonációját, még a negyed hangokat is könnyűszerrel és jó füllel lehet képezni. Mi a temperálás gyakorlati jelensége, és miért foglalkozunk ezzel? Az egyvonalas fisz és az egyvonalas gesz hang rezgésszáma nem ugyanaz. A temperáció következtében azonban a rezgésszám különbséget kiegyenlítik. Így a két hang a billentyűs hangszereken és a klaviatúrákon teljesen ugyanaz lesz, de viszont a másikon nem, ahol nincs temperáció. Így jöhet létre enharmónia. Az enharmónia a temperált hangrendszer hozta létre, lényege, hogy bizonyos hangok azonos helyre kerülnek, de elnevezésük teljesen más lesz, mivel más hangból származnak. A C-dur, a Deszesz-dur és a Hisz-dur skála gyakorlatiakban enharmonikus. Lehet két hang között is enharmónia, például C-I hang, vagy Hisz-Fesz hang, és így tovább. Enharmonikus akkordok, a Hisz-dur és a Gesz-dur 3-as hangzat például. Mindenkinek jó gyakorlást kívánok, és nézzétek meg a saját hangszereteket, hogy erről van, hogy miről is volt szó.